Nils Holgersson csodálatos utazása a vadludakkal. Nils Holgersson. Írta Selma Lagerlöf. Gorgó a sas. Stockholm háztetői még hajnali párába burkolóztak, minden szürke volt és titokzatos. Kákalaki Akka és csapata a városkapu előtt töltötte az éjszakát. Ez volt az első éjjel, ami Nils nélkül múlt el. Csend! Egy hangot se többet! Csend legyen! Ezen már nem lehet változtatni, nem késlekedhetünk tovább! Én nem megyek Nils nélkül, szó sem lehet róla. Én is itt maradok. Ha ti nem akarjátok megkeresni, majd én megkeresem egyetül. Hogy marsz ilyen hangon beszélni velünk? Légy boldog, hogy egyáltalán elhoztunk magunkkal! Ne kötekedj vele, kedvesem! Ezt ne is várjátok tőlem! Nem fogom cserben hagyni a legjobb barátomat! Nils is tudja, hogy Lapföldre igyekszünk. Egészen biztos, hogy valahogy majd utánunk jön. Talán nem akartok költeni az idén? Azt akarjátok, hogy kihaljon a nemzetségünk? Azért megyünk Lapföldre, hogy fészket építsünk magunknak. Eddig minden évben így csináltuk, és az idén se fogjuk másképp. Ebben senki sem akadályozhat meg minket. Ragaszkodom hozzá, hogy a fiaim is ott szülessenek, ahol én születtem. Ragaszkodom hozzá. Majd Lapföldön kerítek magamnak párt. De csak ne aggódj miattam. Csak nem képzeled, te nagy okos, hogy találsz olyan vadlúdlányt, aki szóba áll veled. Ugyan kinek kellenél, te csámpás? Te csak hallgass, neked se lesz könnyű ezzel a kacsacsőrrel, meg a repet fazék hangoddal. Nekem van a legeslegegyenesebb csőröm, tudd meg! Csak nem lehet látni, mert folyton jártatod. Ezért a sértésért még megfizettek, kiállhatatlan bajankó! Hagyjátok abba azonnal! A mi szüleink Lapföldön keltek ki a tojásból, és nekünk is ott építettek fészket. Na ugye, Akka is az én pártomon van. De azért, mert Lapföldre kell mennünk, még nem felejthetjük el, hogy Nils a legjobb barátunk. A legjobb. Kezdi már! Elindulunk, de minden pihenőhelyen hagyunk számára üzenetet. Hülyegér! Már azt hittem, hogy kutya. Jöjj a hátam, jöjj. Jaj, szegény tagjaim. Egész elkémmeredtem. De hát törődsz is te azzal. Nem baj, mostantól másképp lesz. Teljesíted, mint a kívánságomat. Másképp nem megyek. Ja, és mostantól vinni fogsz, mert nem is tudok venni. Ne sopánkodj már annyit. Minden apróságot úgy fel tudsz fújni, és aztán az a vége, hogy viteted magad. Nézd, én súlyosan megsebesültem. Dehogy is sebesültél te meg. Kutya bajot pocok. Elég, ne találj ki újabb meséket. Kérdezhetek valamit? Parancsolj, hogyne? Kákalaki Akka járt erre felé? Fájdalom, de nem tisztelt meg minket a látogatásával. Csak nem erre felé veszi az útját, talán hozzánk is eljön. Ha jönne, mondjátok meg neki, hogy kerestem. Ide nem szokott eljönni. Nem láttam. Te talán igen? Nem láttam én sem. Nem. Érdeklő, hogy utána az állatkertben. Köszönöm a jó tanácsot, de ha látjátok el, ne felejtsetek szólni neki. Várj egy kicsit. Mi az? Vigyázzatok, némelyik állat nagyon veszélyes. Komolyan mondod? Egyszer egy egész pinduri kis búzaszemet akartam felvenni, erre úgy rám támadtak. Búzaszem, összefutott a szálban a nyál. Nekem is pocok. Köszönjük. Rács is rács. Ahova csak nézek, mindenhol rács. Nem láttál véletlenül erre egy vadlúd csapatot? Egy fehér lúd is volt velük. Esetleg bemutatkozhatnál előbb? Nem hiszem, hogy az használna. Nagyon fáradt. Nem láttál egy vadlúd csapatot erre és egy fehér házi libát? Hogy
ezt minden nem is hallotta volna. Kérdezd meg még egyszer, na? Semmi értelme, még nem aludta ki magát. Menjek be és ordítsak a fülébe. Hé, Emi. gyertek ide! Talán te láttad erre Kákalaki akkát? Tudsz róla valamit? Persze, hogy tudok. Én ne tudnék. Én ugyanis mindent tudok. Talán épp ma reggel jártak erre felé? Na, mondj már valamit. Várjatok, elmondom, amit tudok. Vasárnap gyerekek jönnek, sapkában. Na, mit csinálsz? Azonnal add vissza a sapkámat, te buta majom! Szerintem ez nem is tud semmit. Becsapott. Be. A sapkám, na, ne légy olyan utálatos, add vissza gyorsan! Az az én sapkám, add vissza, tönkre teszed! Na jól van, számolok 3-ig, és ha nem adod vissza a sapkámat, akkor segítségért kiáltok. Jó hangosan! Csak számolj, az biztos jó játék. Nem ismerem. Te, hát Persze, mit akar? Te majom! Az az akka, az bizony erre repült, ha arra a vénvadlibára gombolsz. Mikor repült erre? Nagyjából ugyanezen a napon a múlt évben. És ma reggel nem láttad még? Bujócskáztok? Ha akarod, én megkeresem, és majd megmondom neked, hogy hová bújtál. Nem bujócskázunk. Fuss! Ne menjetek még el, játszunk egy kicsit. Szegény, sajnálom. Egész nap ketrecbe zárva, szörnyen unalmas lehet. De még mennyire? Gondolj csak vissza az én múltamra. Majd később még eljövünk. Na, gyere, pocak! Ne féljetek tőlem, gyertek vissza, játszunk még! Jaj! Minden állat olyan szomorú. Rettenetes lehet nekik. Hát igen, rács mögött nem valami vidám az élet. Bárcsak tudnék segíteni nekik. Legszívesebben kiengedném őket a ketrecből, de akkor meg mihez kezdenének? Megtanulnák, hogyan szeretenek élelmet maguknak, jobb, mint fogságban szenvedni. Jaj, segítség! Jaj, oda néz, Smöre! Jaj. Ismered Smörét, aki azt állítja magáról, hogy ő a legszebb és legravaszabb róka az erdőben? Ne állj szóba vele! Kákalaki akka csapatát üldözi. Nem ismered? Válaszolok, de csak akkor, ha kiengedsz innen. Tisztára úgy beszél, mint Smöre. Hát itt két őrült elakadtál össze, mi? Akkor viszont nem mondok semmit. Hát, ha tud valamit. Nem hiszem. Ennek miféle szervezet? Azt mondja, hogy görény. Mit rohangálsz annyit? Állj már meg egy kicsit. Hadd kérdezzek valamit. Na, maradj már, hallod? Szeretnék... Állj már meg. Szeretnék tőled valamit kérdezni. Hát figyelj csak. Na, hallod? Akarok valamit kérdezni.